Fidesz-KDNP listája lesz a 7-es majd a szavazólapon, és itt is most a sorban. Mit kínálnak a kormánypártok a választóknak június 9-én? A június 9-i választások tétje hatalmas, mert a háború és béke kérdésében fogunk majd dönteni. Brüsszel és a Soros Birodalom segítő közreműködésével illegális migránsok inváziója zúdul Európára. Az illegális migráció szervezése egy terv szerint zajlik, és ezt a tervet közismerten Soros György írta. És a magyar dollárbaloldal pártjai egymás sarkát taposva azért dolgoznak, hogy hogyan tudják ezt a tervet alázatosan teljesíteni. Ennek a tervnek a végrehajtását önök azért támogatják, mert külföldről kapják a finanszírozást. A migráns párti Soros hálózat ezt írja elő. Azt mondják, hogy nincsenek háborúpárti dollárbaloldali képviselők. Önök külföldről kapják a guruló dollárokat, önöket a háborúpárti Soros hálózat finanszírozza, önök fogott emberek, önöket kilóra megvásárolták, és mindenben a háborúpárti Soros hálózat elképzeléseit valósítják meg. Brüsszel, Sorosék, a guruló dollárokkal jól kitömött magyar baloldal egyszerűen azt a célt szeretné elérni, hogy mindenáron megbuktassa a békepárti és szuverenista magyar kormányt. Külföldről finanszírozzák az összes dollárbaloldali pártot, Sorosék és Brüsszel azért támogatja, pénzeli önöket, hogy Magyarországot háborúba kényszerítsék. És teljesen mindegy, hogy most a dollárbaloldali pártok, a baloldal régi és új szereplői mit mondanak, mert ha bejutnak az Európai Parlamentbe, úgyis a finanszírozóik elvárásainak megfelelően fognak eljárni. Atomfegyvereket akarnak telepíteni az ukrán határhoz. Mi a magyar emberek érdekét fogjuk képviselni. Június 9-én szavazzunk a békére. Köszönjük szépen!